A leletezés egyik legkellemetlenebb mozzanata, hogy amikor leülünk dolgozni, meg kell, hogy nyissuk a programot, illetve be kell, hogy jelentkezzünk. Ez egy elkerülhetetlen folyamat, amit újra és újra el kell végeznünk. Ha munka közben lefagy a program, vagy ha úgy döntünk, hogy visszadobunk egy esetet, akkor ezt akár többször is meg kell, hogy ismételjük. Ebben a videóban két alternatív programindítási és bejelentkezési módot mutatok majd nektek, melyekhez nem kell gépelni. A legtöbb általunk használt szoftver belépéskor egy felhasználói nevet és egy jelszót kér. A Terasi esetében sincs ez másképp. Csak itt a felhasználói nevünk, a pecsétszámunk, a jelszavunkat pedig a terasi.hu weboldalon tetszés szerint meg tudjuk változtatni a profiladatok között. Tehát dönthetünk úgy, hogy begépeljük ezt a két információt, vagy használhatjuk a számítógépes egerünket, sőt a diktafonunkat is ilyen célból. Kezdjük most a diktafonnal. Ez itt a kezemben egy Grundig Sonic Mic 3-as típusú diktafon, melyen itt középen 3 darab gomb található, melyekre a mellékelt szoftverrel bizonyos parancsokat tudunk leprogramozni. Ez a másik eszköz egy Olympus DR2200-as eszköz, ezen összesen 4 programozható gomb található. A diktafonokhoz tartozó szoftverek linkjét megtaláljátok a videó alatt a leírásban. Most hadd mutassam meg, hogyan lehet erre az eszközre, az F1 gombra a terasi indítását, az F2-re a pecsétszámom, az F3 gombra pedig a jelszavamat leprogramozni. Nyissuk meg a diktafonhoz tartozó szoftvert, és az F1-es gombra állítsuk be a terasi indítását. Az én számítógépemen a képen látható parancssorok tökéletesen működnek, de elképzelhető, hogy ez mindenkinél egy kicsit másabb lesz. Az F2-es gombra most beállítom a pecsétszámomat, természetesen nem az igazit, hanem az 1, 2, 3, 4, 5 karaktereket, illetve az F3-as gombra egy kitalált jelszót fogok most jelen esetben beállítani. Hogyha ezeket leokézom, a program elmenti, és innentől fogva ezek a gombok így működnek. Most nézzük meg, hogyan működik ez a gyakorlatban. Tehát megnyomom az F1 gombot, erre elindul a terasi, megnyomom az F2 gombot, a felső mezőbe bemásolódik a pecsétszámom, majd az alatta lévő szövegmezőbe kattintok, megnyomom az F3 gombot, erre pedig bemásolódik a jelszavam. Természetesen ezután még nyomnom kell egy Entert, hogy a program a bevitt adatokkal el tudjon indulni. Lássuk, hogy az imént felvázolt folyamat mennyivel egyszerűbben megoldható, hogyha egy ilyen programozható egeret használok, hiszen ebben az esetben csupán 2 gombra van szükségem. Az első gombra ráprogramozom, hogy a terasi szoftver induljon el. Ne ijedjetek meg, ez egy meglehetősen egyszerű folyamat. Az egérhez mellékelt szoftverrel könnyedén létre tudunk hozni úgynevezett makrókat, vagy kicsi programokat. Itt most a terasi indítás nevű makrót hoztam létre, ami arra hivatott, hogy az rm.exe fájlt futtassa. Amikor ez készen van, már csak annyi dolgom van, hogy kijelöljem azt a gombot az egéren, ami majd ezt a programot fogja futtatni. A második gombra pedig a belépési adataimat fogom lekódolni. Az egérhez járó szoftverben tehát beállítom, hogy gombnyomásra a következő billentyűk leütése történjen meg. 5 darab 0, ami jelen esetben a pecsétszámomat tükrözi, a tab billentyű, amivel az első szöveges mezőből átugrik a program a második szöveges mezőbe, majd a jelszavam, majd pedig az Enter. Látjátok már, hogy hova fogunk kiukadni? Akkor nézzük most ezt meg a gyakorlatban. Lenyomom az egéren az első gombot, erre megnyílik a terasi szoftver, a felső mezőben a kurzor már villog, tehát ha most lenyomom a második előre beprogramozott gombot, akkor semmi más dolgom nincs, mint megvárni, hogy a program a szokott módon elinduljon, hiszen a háttérben a program beírja a jelszavamat, illetve a pecsétszámomat is. A programozható billentyűzettel is hasonló módon gombnyomásnyira tudom elindítani a szoftvert, illetve egy másik gombnyomásra tudom beírattatni a belépési adataimat, de higgyétek el, hogy ez a programozható billentyűzet ettől sokkal többet tud, és megérdemel egy külön videót, amivel tudom, még mindig adósotok vagyok. Ennyit a belépésről, legközelebb egy kicsit jobban elmélyedünk
a beszédfelismerő szoftver, illetve hardware rejtelmeiben. Tartsatok akkor is velem! Sziasztok!